Sziasztok! Az előző találkozásunkkor biztos emlékeztek rá, énekeltünk egy gyönyörű magyar népdalt, Hely tulipán, tulipán volt a címe, ismerkedtünk egy észt altatóval, játszottunk csip-csip csókát, remélhetőleg bevontátok az apukákat is a játékba. Most pedig egy Bartók Béla által gyűjtött magyar népdalt fogunk énekelni először. Úgy gondolom, hogy többeteknek ismerős lesz. Láttál-e már valaha csipke-bokor rózsát, csipke-bokor rózsa közt két szál majorannát? Egyik szál majoranna virágesi lenne, másik szál majoranna Váci Gábor lenne. Ugye, hogy ismerős, énekeljük csak együtt. Láttál-e már valaha csipke-bokor rózsát, csipke-bokor rózsa közt két szál majorannál, egyik szál majoranna virágesi lenne, másik szál majoranna Váci Gábor lenne. Szoktok úgy is énekelni, hogy a picikéiteknek a nevét tesszük be a dalba. Jöjjön mondjuk Lili. Láttál-e már valaha csipke-bokor rózsát, csipke-bokor rózsa közt két szál majoranna? Egyik szál majoranna kicsi Lili lenne, másik szál majoranna édes anya lenne. Dalma jön. Láttál-e már valaha csipke-bokor rózsát, csipke-bokor rózsa közt két szál majorannát? Egyik szál majoranna kicsi dalma lenne, másik szál majoranna. Gyertek, játszunk a gyerekekkel, hiszen nem csak énekelni szoktunk, hanem játszani is velük. Úgyhogy kapjátok el őket, fordítsátok magatokkal szembe, és a következő játékunkkal elindulunk lisztet venni, úgyhogy fogjátok meg az egyik öklöcskét, a másik öklöcskét is, és mehet a játék. Szita, szita, szolgáló, van-e liszted eladó? Van lisztem, de nem jó, beleesett a pondró. A játék végén jól megdögönyözitek, megszeretitek őket, a nagyobb bacskákat bátran állítsátok föl a térdetekre, és az orrotokkal bújjatok a pocakjukba. És megyünk még egyszer, gyerünk! Szita, szita, szolgáló, van-e liszted eladó? Van lisztem, de nem jó, beleesett a pondró. Ne féljetek a pondró szótól, bátran mondjátok. Szita, szita, szolgáló, van-e liszted eladó? Van lisztem, de nem jó, sopánkodjunk még. Van lisztem, de nem jó, és még egyet, hogy van lisztem, de nem jó, beleesett a pondró. Vegyétek el az apró tenyereket, kérlek szépen titeket, tudjátok, hogy akik még annyira picikét, nem kell feszegetni az ujjacskájukat, bármilyen szabad felületre rajzolhattok, kézfejre, pocakra, pelenkás, popóra. Vegyétek hozzá elő a fakanalatokat, és főzünk egy kicsikét. Habarom a kását, sütöm a pogácsát, tejben, vajban, piros fazekamban, tejben, vajban, piros fazekamban. Habarom a kását, sütöm a pogácsát, tejben, vajban, piros fazekamban, tejben, vajban, piros fazekamban. Vegyétek elő a lábasokat is, kapjátok le a lábacskákról a zoknit, és ott is mehet a játékunk. Habarom a kását, sütöm a pogácsát, tejben, vajban, piros fazekamban, tejben, vajban, piros fazekamban. Na, de mindenkinek van egy másik tappancsa is, ugye? Meg is énekeljük a mondókánkat.
A barom a kását, sütöm a pogácsát, tejben, vajban, piros fazekamban, tejben, vajban, piros fazekamban, piros fazekamban, piros fazekamban. Hoztam nektek ismét egy altatódalt. Egy svájci altatódal lesz. Csukás István írta hozzá a verset. Úgy gondolom, hogy többeteknek ismerős lesz ez a dal is. Don, dono, don, a bölcsőd ringatom, a domboldalon birka nyájfűt legerészve körbe jár. Szépen köszönöm, hogy együtt játszottunk és énekeltünk most is. Folytassátok otthon is a játszást, éneklést a picikékkel, és találkozunk 2 hét múlva. Sziasztok!